Első európai bikini liga C csoportjában a spanyol csapatban Rózsa, kapus, Kira, Zsófi, az alsó sorban pedig Gina, mellette pedig Daniela, a csapatkapitány, és az ellenfél, az ősi rivális, az olasz nemzeti együttes, Viki, Dia, Anita, kapus, elő pedig Szabina, a csapatkapitány, mellette pedig Petra térdel. Az Európai Bikini Liga C csoportjában két ősi ellenfél, a spanyol és az olasz válogatott küzd majd egymás ellen. Van szerencsém nagy tisztelettel köszönteni a Viaszat 6 nézőt, gyönyörűek az olasz nők, formatervezett alakzatban jöttek ki a pályára, természetesen felajzott állapotban nem csak a szurkolók, de a spanyol játékosok is, bár ez nem látszik rajtuk, visszafogottak az összecsapást illetően. Éden Levente, a mérkőzés irányítója, aki elmaradhatatlan tartozéka a büntetőligának, ő az, aki fölhívja a figyelmet a két csapatkapitánynak, nevezetesen Szabinának és Daniellának, hogy következik a választás, ki kezdi a büntetőrúgást. A spanyol csapat kapitánya Daniela azon túl, hogy egy elég sportos ruházatban mutatkozik a pályán, még egyfajta mágikus láncot is hord a nyakán. Az olasz lányokon cseppet sem érződik a feszültség, mert jókedvűen készülődnek, sokat tettek a siker érdekében az előkészületek folyamán, és meglehetősen gömbölyű események elé néznek a szurkolók is, mert hát tudja mindenki, hogy itt a 3 pontot el kell dönteni. A spanyol csapat a szokásostól eltérően egy híddal készül, mert legalábbis egy játékos, nevezetesen Daniela, a csapatkapitány, aki végtelenül laza. Erre a túloldalon az olaszok is megmutatják, hogy hát rajtuk is van mit nézni. Különböző testi díszítésekkel próbálják meg az ellenfél figyelmét elterelni a büntetőrúgás koncentrációja irányából. Lassacskán elkezdődik az összecsapás. A spanyol együttes egyébként a 2008-as Európa-bajnokságon, és természetesen most a férfiakról beszélek, az első helyet szerezték meg az olaszoknak. Régebbi a dicsősége, 1968-ban lettek kontinens elsők, de most 2012-ben egészen más a helyzet, ráadásul ugye itt a hölgyek vetélkedőjét nézzük. Az első büntető következik, Gina a spanyoloktól, és vele szemben az olaszok kapusa Anita. Anita hűvös, mint Gianluigi Buffon, amikor ugye érte jött a rendőrség, Gina pedig megfelelő módon idegesíti az ellenfél szurkolótáborát, valamint buzdítja, illetve buzdítást vár a saját szurkolóitól. Levente jeladása után következik az első büntetőrúgás. Kicsit tévedésben volt itt Gina, úgy néz ki, hogy ő nem a kapura lőtte a labdát, sokkal inkább a reklámtáblák izgatták őt föl. Nem volt különösebben jól előkészített a melléállás a labda mellé. Esztétikailag nem volt rossz ez a lövés, viszont tartalmilag nem jutott a kapuhoz. Láthatjuk, hogy milyen feszültség közepette ácsorgott Anita, az olaszok kapusa, majd megnyugodott, hogy hát nem kellett közbeavatkoznia. Előny az olasz együttesnél. Következik Anita, az olaszok kapusa, vele szemben pedig a spanyolok hálóőre Rózsa. Ide Levente a spanyolok kapusát a gólvonalra állította, mert izgalmában a piros-sárgák hálóőre egészen messzire jött, és ez a szabályok szerint nem lehetséges. Majd egy nagy védés kézzel. Nem komplikált a büntetőligában a szabályzat, 9 méterrel a gólvonaltól letett büntetőpontra kell helyezni a labdát, mellé lépni, és aztán a körülményekhez képest a kapuba kell lőni a labdát. Hát ez nem sikerült, a győztes csapatnak egyébként 3 pontot számolnak el, a vesztes csapat természetesen 1 pontot sem kap, döntetlenről nem beszélhetünk itt a büntetőligában, mert addig játszanak, illetve addig rúgnak a játékosok, amíg valaki győztesként ki nem kerül. Anita, az olaszok kapusa hibázott, a harmadik föllépő ezen az estén, Kira Spanyolországból, vele szemben az olaszok kapusa Anita. Őrjöngő spanyol közönség, természetesen a látvány ugye önmagáért beszél, izgul mindenki, bár az olaszok kapusán, Anitán inkább a visszafogottság látható, és Kira egyfajta különleges ruhában felöltözve a kapu balfelső sarkába lőtte a labdát, majd bemutatja minden egyes fortéját, ami miatt őt nem csak a labdarúgás révén szeretik, hanem mert hogy nagyon jó ugye a külleme.
érzés volt, hogy a spanyol szurkolócsapat nekem újongott, és láttam a csapatokon is, hogy milyen öröm van a szemükben. Őszinte szavak és egy nagyon szép lövés. Kira részéről az olaszok kapusa Anita nem is merte fölemelni a kezét. Az újabb büntetőrúgó Sabina Olaszországból, vele szemben Rózsa, aki apró testfestéssel készült, hát ugye egyéb formációval itt a büntetőligában a szereplésre. A bemelegítés nyomai láthatók, ott a sportszáron a fűszál, Levente jeladása, és egy gyönyörű védés, Rózsa! Iker Casillas nyomdokain járva megfogta a labdát, bár nem stabilan, de mégsem jutott a hálóba Don Balon. Sabina egy kicsit, mintha totyogott volna, és egy ilyen picit mucika lövéssel eresztette útjára a labdát. Nyilvánvalóan Rózsa nevezetű kapushölgynek ez nem okozott különösebb nehézséget, de pont középre jött a bőrgolyó, és pont merre esett a labda. Szóval nem dőlt el még semmi, Rózsa öröme teljességgel érthető, hát ez egy picit ilyen tolt lövés volt, úgy is lehetne mondani, hogy kapura tunkolta az olaszok játékos a Sabina a labdát. Spanyolországból Daniela, csapatkapitány, mutatós darabbal a nyakában, egy kicsit még a Risa ligába is belekóstolhatunk. Anita pedig teljességgel, mint egy izlandi fókavadász, olyan nyugodtan figyeli, hogy mit művel a spanyol konkurencia vele szemben. Hopp! Vezettek a spanyolok! Mert Daniela a bal alsó sarokba lőtte a labdát. Higgadtan, nyugodtan az olaszok hálóra. Anita a lábát ugyan tudta mozdítani, de nem volt képes védeni. Már-már klasszikus a mozdulat, jobb belsővel, ahogy a jobb alsó sarokba lőtte. Nagyon jó érzés volt berúgni a második gólt. Bíztam benne, hogy meg lesz, hiszen azért sokat készültünk erre, és gyakoroltunk mindent. Az azért érződik, hogy nem az első büntetőjét lőtte Daniela, a spanyol csapat játékosa, sőt csapatkapitánya. Nos hát, bizonyíthat Rózsa, a spanyolok kapusa, vele szemben Dia Olaszországból. Dia is hasonló nyakékkel készült, mint az ellenfél játékosa Daniela. Ha lehetséges, akkor ő még egy kicsivel kisebb alsónadrágot vett föl erre a mérkőzésre, de nagyon jól mozog Rózsa a kapuban, még egy lövést hárított. Ott középre jött a labda, igazából sokat nem kellett mozdulni a Rózsának. Nagyon erős volt a spanyoloknak a kapusa. Én úgy gondolom, hogy ő tényleg sokat gyakorolhatott. Itt a bizonyíték, bár mondjuk a büntetőrúgásra is lett volna mit csiszolni, de hát az olaszok már csak ilyen könnyedek, ugye. Edzőtáborban mosolyognak, fényképeckednek, vesznek maguknak néhány bőrkabátot, de hát ez ugye a hölgyekre nem érvényes. Dia büntetőjét minden esetre megfogta a spanyolok kapusa Rózsa. Zsófi következik. Ja igen, az nem valami lefolyt a testé, hanem tetoválás. Anita továbbra is egykedvűen, Zsófi előkészületei meglehetősen látványosak, és a közönség is elég komoly lázba jött. Remélem a férfi nézők is figyelik az eseményeket, mert hogy Zsófi büntetője beleakadt a kapusba. Anita. Zsófit pedig megpróbálják vigasztalni a társak. Nem volt egy agyon hangsúlyozott lövés Zsófi részéről, mert éppenséggel rúghatta volna bármelyik sarokba. Talán az izgalom, illetve ez a szökkenés, ami elvette az energiát. Maga a mozdulat klasszikus, már tanítható. És Zsófi arcán a keserűség. Az újabb rúgó Olaszországból Petra. Az olasz közönség tisztára ki van készülve. Rózsa pedig a spanyolok kapusa. Hát ő is egy picit henkeli az ellenféli rúgójátékos, hát megpróbálja kizökkenteni, aki gyönyörű arany órakészlettel jött el erre a büntetőliga mérkőzésre. És megint Rózsa csillogása! Talán egy picit visszafogott volt Zsófi nekifutása itt a büntetőnél, és nagyon szépen hárított térdel Rózsa, a spanyolok kapusa. Azért az edzésmunka meglátszik, hogy Anita következik. A szemtelen arcú, olaszoknál ritkaság az ilyesmi, hiszen az olaszok bővérűek.
Rózsa a spanyolok kapusa, aki jól láthatóan nem csak a futballpályán tölti az edzésidőt, hanem a konditerembe is szívesen elmegy. Elég erőteljes az izomzata és elég erőteljes a lövése. Rózsa lövése nyomán, Rózsa rúgása nyomán a jobb alsó sarokban a labda, és előny, nagyon nagy előny a spanyoloknál. Mi lesz az olaszokkal? Hát hogyan lesz így bármiféle jó eredmény? Apait, anyait beleadott, minden testrésze koncentrált Rózsának erre a büntetőre, meg is van az eredmény. Kicsit becsapós volt a mozdulat, mert úgy tűnt, mintha egy bevásárló kocsit tolna, de nem, mert Rózsa ezt nagyon-nagyon ravaszul hajtotta végre. Viki Olaszországból, ő stabilizálta a nyakéket, a melltartó alatt fixálta ugye ezt a piros kiegészítőt, miközben Rózsa izomzatában is csodálkozhattunk, illetve csodálhattuk. Viki Olaszországból, áj, de kevés híja volt. Viki belőtte, az olaszok boldogok, mármint az olasz szurkolók. Hiába minden. Vártam a labdákat, hogy mindegyiket kivédjem, sajnos egyet nem sikerült, de majd javítok még magamon. Rózsa nem csak jó kapus, hanem szerény is. Következik az ellenfél egyik játékosának véleménye. Örültem neki nagyon, hogy berúgtam a gólt. Sajnálom, hogy a többieknek nem sikerült, de ennek ellenére csapatmunkába haladunk tovább előre. Az olasz elszántság, illetve Rózsa kapus, hát tehetetlensége. Ez volt az egyetlen vigasz az olaszoknak, hogy gólt lőttek. Én szerintem a mai győzelmünk az a kapusunknak tehető be, ugyanis nagyon-nagyon-nagyon meg vagyok vele elégedve, ez szerintem 100%-ot nyújtott a mai meccsen. 100%-os teljesítményével Rózsa kapus a spanyoloknak 3 pontot hozott az Európai Bikini Ligában. Nézzük a táblázaton, mi a helyzet. Az a helyzet a C csoportban, hogy a spanyolok miután győztek az olaszok ellen 3 ponttal lettek gazdagabbak. Az olaszok pillanatnyilag 0 pontosak, de hát ez az állás nyilvánvalóan változik majd, mert még hátra van a horvát és az ír válogatott C csoportbeli mérkőzése. Következzék gyors értékelés az olasz, illetve a spanyol válogatott egy játékosától. Nagyon sajnáltam, hogy elbuktuk az első meccset. Mindenki nagyon izgult, és szerintem emiatt is lehetett, de bízunk benne, hogy a következő mérkőzés jobban sikerül, és nem adjuk fel semmiképpen sem. Az olasz kitartása, mi a reakció Spanyolországból? Nagyon örülök, hogy megnyertük az olaszok ellen a mérkőzést. Igazából úgy gondolom, hogy mi jobban felkészültünk, mint ők. Győztek a spanyolok, nem véletlenül táncolnak akár tangót is, bár meglehetősen visszafogott az örömük. Nyilvánvalóan az első mérkőzés nehézségén átlépve következő fordulóban már felszabadultabbak lesznek. Következő meccs időpontja ma este 21 óra 30 perc, amikor az ír válogatott tagjai összemérik tudásukat az ősi rivális horvát nemzeti csapat tagjaival szemben. Ez a C csoport újabb mérkőzése. Köszönöm, hogy figyeltek ránk. Viszontlátásra, viszonthallásra.